Sziasztok! Ez most egy olyan lesz, hogy kell a szülőknek, mit tudnátok csinálni karácsonyra. Karácsonyra, szülinapra, hát igen. Mutatom, amiket hoztunk. Egy razír, 3 darab cerkát, a papír az papír, úgyhogy azt nem mondom, milyen vagy a papír. Már kiszerem. Hányat játszák? Én most szerintem én is csinálok. Nem csinálok egy aktással. Megvárom, még úgy a helyezés, addig azt tudjátok látni, hogy ő vagy csinálja. Semmi különös egyébként, ez azt jelenti, hogy A, P, A és B, K. BK, ugye beírjuk a körökbe, és akkor A, P, A, B, K. Nem, apa, és boldog karácsonyt. Ja. Na, és akkor te egy apást csinálsz. Most igen. Na, és akkor csinálunk egy szívet, én úgy csinálnám neki, és beleírjuk ugyanúgy, hogy karácsony. Én úgy szoktam írni, mindegy, én most nem írom le pontosan, és hogy B. Na, és akkor megfordítjuk, ez a kezdőlap. Ez lehet úgy is, hogy egy dobozt csináltok, egy sima dobozt csináltuk, és arra ráragasztjuk, és belülre, én most megfordítom, csinálhatok ilyen szaggatott vonalból ilyen mintákat, hogy ilyen részletes rajzot. Tőlem tanultál, csak nem a szaggatos mintásat, én nem szaggatottal csinálom. Hanem? Én egyenessel. Nem baj. És na, így. Vagy lehet olyat is, hogy egy karácsonyfát, most én csak ennyit rajzolok meg. Ennyit. Meg lehet azt is, hogy rajzolsz, mit tudom én, mit, például, hogy szeretlek, vagy boldog karácsony. Igen, írsz egy mesét, vagy egy levelet, mit tudom én, mit. Meg akkor csináljuk azt, hogy tehát rajzolunk egy ilyet, ugye így, és azért ezeket, azért így, mert én például így, hát van a nevemben így betű, most ez egy műbetű akar lenni, valahogy nem jól sikerült. Nekem visszafelé ima a nevem, mert Ami a becenevem. És nekem akkor... Dév. Csak mondtam. A Dév. Nem. De. Véda. Ad év. Na és akkor ezt vagy egy ilyen karácsonyfát rajzolsz, amiben belerajzolod, például, mit tudom én, amivel foglalkozik. Én egy telefont rajzolnák be, és telefontokok, töltő, meg ilyenek, mert az enyém telefontokos, meg ilyenek. Tehát amit csinál, vagy a kedvenc dolgát, kedvenc dalát beleírjuk, írsz neki egy verset, mondatokat, mesét. Igen. Ennyit akartam mondani. Most te tartod nekem a kamerát. Vagy itt tartom, és így megfogod, és cserélünk addig helyet. Jó.
a papír. Ja. Jó, hát ez mivel egy anyukás, ezért így. Ez is egy karácsonyi lesz, kezdjük így. Ja. Most nagy kiírt. Annyit ír, hogy bó. Hozzá fogok menni. Jó, kérjük, hogy boldog karácsonyt, most én azt nem írom ki teljesen. Jó, ezt így az elejére, hátuljára meg így bevonalazhatjuk. És megmutatom. Így. Így egy ennyi kihagyás. Így. Így. És akkor ide beírhatunk valamint. És akkor ide az aljába meg így. Direkt van az utolsó így megfordítva. Így. Így. Erre az oldalra meg ilyen kis virágok. Még ide tetejére mondjuk ilyenből kirakva egy keret. Várjatok. Ilyenből. És aprólékos dolgokból. És akkor meg ilyenből kirakva egy keret. Hát, és akkor én így ennyit akartam megmutatni. Na, én most egy papa vagy egy... Hú, ilyet fogok csinálni anyukámnak. Várj, adok papírt. Jó. Én most hajtogatni fogok. Azért van a köveszónk. Tessék, Tehát a kamerát. Hoppá. Nem baj. Jó ez. De hát, mert ezt én még be fogom fejezni. Ja, jó. Do mi so do mi re si la so. Ja, ami még nem lehet, hogy meg sem fej. Ragasztót ide készítem. Na, én így behajtom. És nem tudom, mi fog kikeletkezni, csak ami eszembe jut, azt csinálom. Ez egy nagymamának fog szólni. Ez most az én nagymamám típusa. Így jön ki egy ilyen alak. Kristály alak. Nem egy így. Egy ilyen alak. Ide Ide beírjuk, hogy boldog karácsonyt. Ma és ezt meg én ilyen szívecskékkel borítom be. Mert nem kell végig csinálni. Így, és akkor megfordítom. Ide be neki meg rajzolhatok, amit szeret. Például szereti nekem a fákat, ami tere van cseresznyével, ő a cseresznyefákat szereti. És akkor én úgy rajzolom cseresznyefákat, hogy rakok vele egy smiley-t, és csinálok neki hajat. És akkor ide meg ilyen pontokkal egészítem ki, és ha nem ezt akarjátok belerakni, akkor írhattok egy szöveget, de amúgy amit akartok belerajzolhatjátok. Igen, meg még ezt nem így kell hagyni, mert így látjátok? Ezt így behajtod, meg ha mit tudom én, van egy ilyen alakútok,
ilyen alakú tok, azt így, hát ilyen alakú papírotok, azt ide rakjátok, és ezt megint Itt felszikszallagozzátok például. igen, a mamát ezt most bele fog lógni, és akkor egy mamát, ilyen alakot kaptok ki a végre. Én szerintem ez gyönyörű dolog. Itt meg ezt adod oda neki. Ő neki ez is nagy szám lenne, mert hát tudjátok. Te csináltad. Igen. Na jó, ez jó van. És várjatok. De akkor te csinálod elő. Miért te mit szeretnél? Kinek szeretnéd, mert én most apukának csinálok. Apukának? Én most nővérnek, vagy kutyának. Én akkor Mátyusnak. De most én jövök. De. Gyere. Oda ülsz. Jó. És már megmutatod, hogy a végén. Na, ez így jó. Bátyusnak. Hát azért Bátyám ilyen fegyverimádó, úgyhogy... Eddig ilyen. Nem fegyvert, nem tudok. De itt a fegyvered is. Nincs pont fönt, nem fönt van. De így kell, meg így. Igen, de mindegy. Na. Mindez én most Megvan. ketten alkossunk egyszerre, és megmutatjuk, mit hoztunk ki. Ki? Jó, és addig mondjuk a fejünk. Mi most tervezzük ezt a videót, úgyhogy mi nem olyanok vagyunk, hogy mindent így. Kicsit ferdre lett a kamera. Kicsit lejjebb, és kicsit így be középre. Hát, Lejjebb jöttem. Nem kéne így egyszer. hát de így meg én nem látok. Gyere ide. Mondom, gyere ide. Jó. És nem úgy volt befedítve, csak anyu ide tette a székem, és én fedítettem be. Így. No! Jó, tudjátok mit? Így ide vett kamerát. Így. Így. Ó! A csípő! Kicsit húzódj arrább. Így. Így. Na. Kicsit lejjebb. Jó, hát én most kezdem el. Bátyus, fiúk, Istenem, fiúk. Vedd is jövök. Van itt tollód? Olló, az nincs. Jó, nem kell. Rendetlen. Tényleg nagyon rendetlen. Olyan rendetlen, hogy egyszer a butyogóját is itt hagyta a földön. Nem mondjátok el senkinek. Na. Itt vagyok, csak idehoztam, amit le fogok Jó, másolni. szia, nem csináltam semmit. Jó, csak látom kicsit. Nem tudom, mit csináltál. Így, idehoztam. Megnézed a videót. Úgyis megfogom. Jól. Na. Sugok valamit. De várj. Még fejezzük be. Jó, ezt a rajzot. Én egy mesést fogok neki. Akinek van kutyája, az
csinálja meg ezt. És akinek van bátyja, aki úgy mondhatni szereti a fegyvereket, az meg csinálja meg ezt. Ilyen 10 percetek van. Sírjátok be, hogy milyen napra csináljunk majd ajándékot. Igen. Ez amúgy, amit én rajzolok, ez jó szülinapra is. Hol a radír? Ami, hova tettük a radírt? Köszi. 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 Itt vagyok. Nem van. Nem baj. Kitakarja a fejed. Na jó, nézzük. Fú, hát itt a ravasz az nem nagyon sikerül. Na, én mindjárt kész vagyok. Ilyen. Így. Hoppáré, ez itt nagyon el van ontva. Így. Nem kell énekelni. Ami. Mi az? Ez már nem biztos. Hú, jöhetnek a vonalok. El se bírom, mit akarok. Fogd meg. Jó, elbírom, de... És ez így egészen itt így el megy. Az a vonal. Ez itt azért van, mert ez patronos, és ott lövi ki a patron. Ez ilyen. Oké. Így, itt vannak kis csavarok. Én ezt meg odaadom az asszonynak. És kész vagyok mindjárt. Én kész vagyok. Király, nekem meg kell egy kis idő. Addig én elmegyek gyors próbálni. Jó, menj.
Jaj. Jó. Én mutatom el, vagy nem, te mutasd elsőre, mert nekem nekem én. Inkább a kamerának mutasd. Na, mit szóltok? Ha tetszik, írjátok be kommentbe, hogy így mit tudom én, fegyver, tetszik. Apuka ajándék, tetszik. Anyuka Igen. ajándék, tetszik. Nagymama ajándék, tetszik. Na, Kutya nekem? ajándék, tetszik. Cuki az eleje, a második fele meg ilyen. Írtam egy olyat, hogy szia Cuki, boldog karácsonyt kívánok, Cuki. Mi mi re re szó re re do do la la ti ti szó mi do ti la szó do. Csak az már nincs leírva, hogy szó, vagy szó do. Haláli. A haláli. Ott az azért van, mert neki egy olyan oldal tetszett, hogy haláli. Sziasztok, az előzetest majd lehet, hogy egy hónap múlva mutatjuk, de remélem. Na, de az a legnagyobb lényeg, hogy majd lesz következő rész is. Igen. Sziasztok! Már leállt. Ja nem, add ide rákatolok.